fogják meg egymásnak a jobb kezét, és mondják el utána a következőket. Én, Pap György, hálát adok Istennek, gondviselő atyámnak, hogy 60 évvel ezelőtt hitvestársat és gyermekeimnek édesanyját adott feleségem személyében. Köszönöm az erőt, amelyet által adott, a hűséget, amelyet benne megtapasztaltam, a hitet, amelyet ő táplált bennem, és a szeretetet, amely által életünk célt és értelmet nyert. Fogadom, hogy ezután is hű társa leszek, örömben és bánatban, egészségben és betegségben egyaránt. Szívem utolsó dobbanásáig. Amen. Én Pap Erzsébet, hálát adok Istennek, gondviselő atyámnak, hogy 60 évvel ezelőtt hitvestársat és gyermekeimnek édesapát adott. Férjem személyében. Köszönöm az erőt, amelyet általa adott. A hűséget, amelyet benne megtapasztaltam. A hitet, amelyet ő táplált bennem. És a szeretetet, amely által életünk célt és értelmet nyert. Fogadom, hogy ezután is hű társa leszek. Örömben és bánatban, egészségben és betegségben, szívem utolsó dobbanásáig. Amen.